Gyorsan pár dolog az épületről a külső képekhez. A mai szálloda 4 telken helyezkedik el, L alakban, a hosszabb rész a Magyar utcában van. Három épületrész 1914-es és egy a 60-as években épült. Kívülről jól látszik, hogy a három eredeti hasonló, a negyedik teljesen különböző. Külön érdemes a díszítéseket és a szinteket figyelni. Pest városát is, mint mindegyiket, városfal vette körbe. Ennek az egyik kapuja itt volt a 60. kapu kelet felé. Emellett vett telket és nyitott üzletet Unger Benedek kovácsmester. 1808-ban a kaput és a városfal egy részét elbontották. Ekkor az üzletet ungerék kibővítették kocsiszínnel, istállóval és fogadóval. Szóval egyre forgalmasabb lett a tér, egyre jövedelmezőbb lett a vállalkozás, így további telkeket vettek a környéken. A család is itt lakott 3 telekkel arrébb. Állítólag a bejárat melletti kis helységben ültek az ügynökök, ahol ma egy fotel és egy kávéautomata van. Egykor, ha minden igaz, kívülről be lehetett oda menni, miközben a személyzet azt hitte, hogy csak egy raktár. 1824-ben nyílt meg a Zrínyi vendégház és fogadó, ami a pesti irodalmi élet központja lett. Petőfi is járt ide, és itt lakott a mellette lévő házban, ami ma már nincs meg. Később egy új, nagyobb luxusszállodát akartak nyitni a kis fogadó helyett. Így került sor a mai szállodaépület felépítésére. 3 család adta össze a telket és a pénzt, Unger, Elek és Takács családok. Nem tudtak megegyezni, hogy kitervezze az épületet, ezért 2 építészt is felkértek, Ágoston Emilt és Hikis Rezsőt. Ettől függetlenül egészen jól összedolgoztak az egységes megjelenés érdekében. Az Unger és a Takács épület része relatíve egyforma, de láthatóan több pénzük volt rá, és 6 emeletes, míg az Elek család része, és itt van egy kis bizonytalanság, 4 emeletes, de a régi rajzokon ez is 6 emeletes, valamint egy 44-es légifelvételen is a tetőzet egy szinten van, szóval ez nem egyértelmű. Érdekes, hogy a Magyar utca felől alig lett az épület fényképezve. A szálloda 1914. március 14-én nyílt meg, pont nem jó időpontban. Nem a tulajdonosok üzemeltették, hanem kiadták Gellér Mihálynak, akitől a név származik, állítólag dolgozott az Astor család egyik New York-i szállodájában, és azt mondta, hogy a név egyszer már bevált. Az épület a kor modern technikáit felvonultatta. Volt benne porszívó rendszer, liftek, központi fűtés, sőt pinceborozó is. Ez a pincerész, semmi extra olyan, mint egy pince, raktár technikai berendezések. Viszont egyel feljebb, bár még pince vagy alaksor, itt a híres klub, bár, mulató, borozó mikor milyen funkciót kapott. Eleinte a borozó, a 40-es évektől mulató, aztán a Gestapo főhadiszállása és fogdája lett. A szocializmus alatt pedig éjszakai klub, bár hírességek is megfordultak itt és fel is léptek, de a rendszernek is remek megfigyelőhely volt. A földszinti részt üzletek foglalták el, volt egy bankfiók és a Takácsék fűszerkereskedése is beköltözött az épületbe, mert a korábbi üzletük telkét beleadták a szállodába. A belső, ami ma látható, szinte semmi sem eredeti 14-es, hanem a későbbi felújításokból maradtak. Ettől függetlenül elég szép. Az árkádosítás a múzeum körút felől pedig a metró építésekor történt.
A szocializmus alatt az épület be volt technikázva, és lehallgatták a szobákat és a telefonhívásokat is. A németek, oroszok és a lakosság is kifosztotta az épületet, és jelentős sérüléseket is szenvedett. Gellér Mihály 1946-ban visszaadta az üzemeltetést az Unger családnak. 46-ban Ungerék megnyitják a szállodát újra, és elkezdődik a felújítása. Ez a Károlyi terem. Jelenleg egy rendezvényterem. 1918-ban Károlyi Mihály az Asztóriából mondott beszédet, de nem erről az oldalról, hanem pont a másik sarokról, mert ez a Magyar utca és a Kossuth út sarkán van. Viszont már itt is jó a kilátás. Ezen az emeleten laktak Károlyiék, és itt volt a Nemzeti Tanács, de pár szobával arrébb, csak hát azok a jobb helyük miatt ma is jobban kiadhatóak. Ez a rész 4 emeletes és a 60-as évekbeli hozzáépítés, amit a Covid alatt felújítottak. Most már nagyon jól néz ki, színvonalas, és a szobák is jók lettek. A szintek egy picit el vannak tolódva az épületrészek között. Ez egy lakosztály, egy háló, egy nappali, ami a sarkon van, egy külön WC és egy fürdőből áll. Na, innen már nagyon jó a térre a kilátás. Szemben a sarkon az épület az MTA lakásai voltak, de az 50-es években elvették az MTA-tól. Ahol most az East-West Business Center van, 2 telekre épült, és a második telken volt a Nemzeti Színház, az eredeti Nemzeti Színház, onnan került a Blahára, a mai épület pedig 91-ben épült. Több filmet is forgattak a szállodában, például a Csodálatos Júlia, a Swing, a Besúgó, de a legismertebb valószínűleg a Miniszter félrelép volt. Nincs olyan brit stílusú lecsapódó ablaka a szállodának. Az épület szemben régebbi, mint az Astoria, 1894 körül épült. Nagyon szép díszes épület. Mellett a Turul ház, a Magyarok Világszövetségének a háza, nem tudom, hogy használatban van-e. Ez az étterem, és az utcafront felől pedig a kávéházi rész. Annak saját bejárata van az utcáról. Ez a váza egy különlegesség, mert ez azon kevés tárgyak közül való, ami az Unger családé volt és megmaradt. Államosítás után Ungeréket elküldték és Angliába mentek egy bőröndel. A 90-es években Unger Ödön visszajött néhányszor, és itt szállt meg, és az egyes asztalnál ült mindig. Innen ment anno a Ki nyer ma rádióadása, Cigány György vezette, és a kávéházból adták. 1925-ször ment az adás, 69 és 2007 között. A szálloda 96 óta a Danubius Hotels tulajdonában és üzemeltetésében van. Műemléképület lévén macerásabb a felújítása, de megoldották, és a szobák ma hangszigeteltek, illetve mindegyikhez tartozik fürdő és légkondi is.